Marilyn Monroe, Charlie Chaplin, a Flintstone család és az Avatar című film főszereplői is megelevenedtek cukorból és marcipánból Nagyszebenben, Délkelet-Európa legjelentősebb pék- és cukrászipari kiállításán. Az expo nem csak az édes élet kedvelői számára fontos, hanem a térség pékeinek és cukrászainak is, akik szeretnének lépést tartani a legújabb technikai vívmányokkal. Kenyér alapanyagok, dagasztógépek és sütők, mobilkonyhák, cukrászati kellékek és hozzávalók egyaránt kiállításra kerültek a 9. Gasztropán Expón Nagyszebenben. Nagyon fontos ez a kiállítás a romániai pékeknek, mert lépést kell tartaniuk a korral, a legutolsó technikai vívmányokkal, amelyeket világszinten piacra dobnak. Tudniuk kell, milyen eszközök, berendezések jelentek meg, azok milyen hatékonysággal működnek, vannak ezekre fordítható európai pénzalapok is, így eljönnek, megnézik, milyen felszerelésekre tudnak pályázni pékségeik modernizálásához. 24 ország 133 kiállítója mutatta be a pék- és cukrász szakma legújabb trendjeit. Többen is jöttek volna, ám ennyien fértek el a rendelkezésre álló 7000 négyzetméteren. Mint fogalmazott a Pékek Világszövetségének alelnöke, ma a kenyérsütésben a kulcsszó a mentes. Kell a pityókás kenyér, nagyon fontos, de emellett az egészséges életmódhoz köthető legújabb termékeket, akár a szénhidrát csökkentett, akár a gluténmentes, akár a zsíradék csökkentett termékeknek a fogyasztása, ez az egyik oldal. A másik, ami a gazdálkodást illeti, a hatékonyság kérdésköre, hogy minél hatékonyabban és versenyképesebbek tudjanak lenni a pékek. De nem csak a pékek, a séfek is megmutathatták tudásuk legjobbát. A 3 napos kiállításat helyett évről évre az év kenyere és az év tortája versenyek mellett a konyhaművészeti alkotások megmérettetésének is. Sajnos eléggé általános, hogy a tévé előtt eszünk, nem örömmel főzünk, másnap már nem is emlékszünk rá, hogy mit ettünk. Az étkezésnek élvezetesnek kellene lennie. Az étel az élet egyik öröme, és meg kell tisztelnünk az étkezéseinket is. Együnk keveset, de azt kifinomultan. Lenyűgöző sütemények és torták, incsiklandó olasz fagylaltok várták a Gasztropán Expó látogatóit. A pék- és cukrászipari kiállítás mégis leginkább a szakma képviselőinek fontos. Vannak olyan látogatók, akik már az ajtóba azzal jönnek be, hogy ők ebben az évben most a fagylalton szeretnének változtatni, vagy a csokoládén, vagy bizonyos technikákon, a cukrázatban, amit ettől a kiállítástól várnak. Nekünk ez egy nagyon nagy kihívás, mivel elképzeli a cukrász, hogy ő egy nagyon új dolgot fog behozni a következő évben, de az ötletet ezen a kiállításon kell ő megkapja. Kreatív ötletekből azonban idén sem volt hiány. Grillás kolbászt hoztunk, ami érdekesség, van csípős csemege változatban, valamint csokoládé szalámit készítünk. Ez is egy újdonság, és már gondoltuk a húsvétre, rengeteg húsvéti különlegességet hoztunk. Hatalmas szervezést igényel egy ekkora nemzetközi kiállítás lebonyolítása. Magyarázza a szervező, a romániai pék- és cukrász szaklapok kiadója, Váradi János. Mint mondja, csak a speciális elektromos áram szükséglet biztosítása is nagy feladat, nem beszélve a több száz egyéb megoldandó dologról. Ha az ember valamit szeret csinálni, akkor megsokszorozza az erejét. A hit, hogy valamiben hiszek és csinálom, és annak van fogadókészsége, csak körülnézek és rengeteg ember idejön. Itt 21-22 ezer cégvezető van jelen a 3 napos kiállításon. Alig lehet szállodai szobát találni Nagyszebenben, meg mindig, ahol voltunk. Ez az, ami erőt ad az embernek, ez az, ami előre viszi a mi munkánkat, és hát remélhetően nem csak a mi munkánkat, hanem a szakmát is előre tudja vinni. A székelyudvarhelyi családi vállalkozásból Délkelet-Európa legjelentősebb pék- és cukrászipari kiállításává lett Gasztropán Expó, ma már világszinten elismert, s Váradiék Las Vegasból, Rimini-ből vagy akár Párizsból is elhívják a legnagyobb vállalatokat. Nem véletlenül kapták meg idén a séfek európai közösségének elismerését is. Nagyon-nagyon sok pozitív visszajelzést kapunk mindenféle partnerünktől, hogy nekik ez mit jelent. Nekem ez az örömöm. Az erdélyi pék- és cukrászipari expóni már 9 éve édes az élet, s talán nem véletlenül lett kiállítva Fellini világhírű filmjének, a La Dolce Vita cukormászból megformált emlékezetes jelenete is.